Bocs. Borsodból indult az éhségmenet, a Fidesz sajtóosztály azt mondta, hogy ez egy helyi probléma, egy helyi ügy. Ön is így látja ezt? Azért helyi ügy, mert az MSZP-s Borsod megyei képviselők saját magukat járatták le, és saját magukat tették hiteltelni azzal, hogy egy olyan kiszolgáltatott sorsú emberekkel szerveztek egy éhségmenetet, akiket az ő kormányzások idején sodortak saját maguk nehéz helyzetbe. És amikor azt a üzenetet hirdették, hogy nincsen munka, akkor szembesülniük kell azzal, hogy aki akar, az tud dolgozni a napokban is, hiszen a kormány egy soha nem látott mértékű start munkaprogramot hirdetett meg, amelynek keretében 130 milliárd forintot fordít közmunkaprogramra. Ennek keretében Borsod-Abaúj-Zemplénbe közel 15 milliárd forint támogatás érkezik, amelyből sok ezer ember találhat magának munkát, és ráadásul egy jóval nagyobb összegű bért tudnak ezáltal megkapni, mint amelyek a Gyurcsány vagy Bajnai kormányok idején rendelkezésre álltak. Azt mondja a képviselő, hogy aki akar, az tud dolgozni. A GKI ma hozott nyilvánosságra egy előrejelzést, ami szerint Magyarországon minden harmadik cég azt tervezi, hogy 2012-ben leépíti a létszámát, például a bérkompenzáció miatt. Van munka valóban? Ezeknek a fényében is azt mondja? Én azt mondom, hogy van munka, és az is tény a különböző számadatok alapján, hogy az elmúlt évben a családoknak a reáljövedelme 5%-kal gyarapodott a tavalyi év során. Az is tény, hogy tavalyi év során 46 000-rel több lett a regisztrált állásban lévők, dolgozók száma, és az is tény, hogy Borsod-Abaúj-Zemplénben akár kormányzati támogatással is új munkahelyeket teremtettek az elmúlt időszakban, és új munkahelyek születtek, például egy német autóalkatrészgyárban, illetőleg most kezdődik egy újabb gyárnak az építése. Tehát úgy gondolom, hogy jó úton járunk, és reményt kell, hogy az embereknek jelentsünk. Az éhségmenetben résztvevő szocialista képviselők hazugsággal vádoltak több fideszes politikust is, név szerint Tálai Andrást is. Ugye gondolom a történetet ön is ismeri a sajtóból. Hogy látja az ő szereplésüket ugye az elmúlt hetekben az éhségmenet alatt, illetőleg azt, hogy hát volt olyan politikus, aki egyszer itt volt, egyszer ott volt? Az MSZP-sek önfeledten hirdették azt, hogy ők végigjárják ezt a túrát azokkal a szerencsétlen sorsú emberekkel, akiket politikai céljukra, politikai tőkekovácsolás céljából felhasználtak. Az is biztos, hogy például voltak olyan miskolci önkormányzati képviselők, akik elindultak, ezen az úton aztán 10 km után visszafordultak. Azt is tudjuk immár a sajtóból és a helyszínről származó beszámolók szerint, hogy például Mezőkövesden közel 50 embernek kínáltak munkát, ebből mindössze 4-en jelentkeztek munkára, ebből pedig csak 3 volt alkalmas a munkavégzésre, tehát 3 volt munkavégzésre alkalmas állapotban. És az is tény, hogy egyetlen egy MSZP-s vagy LMP-s képviselő sem vállalt munkát. Arról mi a véleménye, hogy van, ahol pénzbeli támogatást, illetőleg egyéb támogatást is kaptak az éhségmenet tagjai? Vannak ilyen mendemondák, hogyha ezek igazak, akkor azok még szomorúbbak az MSZP-re nézve. Arról mi a véleménye, hogy Gúr Nándor ugye egy kisebb összeget akart az államtitkár elé, ugye itt a parlamenti felszólalásos után? Hát én úgy gondolom, hogy Gúr Nándor viselkedése teljesen hiteltelen, hiszen ő felelt a foglalkoztatásért Borsod megyében, az MSZP-s képviselők közül, és az is tény, hogy Borsod-Abaúj-Zemplén megyében 2002 és 2010 között a rendszerváltás éveit idéző, vagy még azt meghaladó munkanélküliség alakult ki. És ön szerint meg lehet élni havi 47 000 forintból? Az MSZP azt hirdette, hogy 28 000 forintból is meg lehet élni. Én azt gondolom, hogy a 47 000 forint ehhez képest egy jelentős javulás, jelentős eredmény, és azt kell látni, hogy az embereket arra kell szorítani, aki munkát kerül, hogy az legyen az érdeke, hogy munkát végezhessen, és munkát végezzen, hiszen 47 000 forint jóval nagyobb, mint az egyszerű segélyösszege. De ön meg tudna élni 47 000 forintból? Biztosan meg lehet élni 47 000 forintból. Biztosan meg lehet élni 47 000 forintból. Igen, azt hiszem, igen. 2 beruházást említett, ezek körülbelül hány munkahely létrehozásában nyújtottak segítséget? Az teremtő beruházással épít majd fel egy gyárat, amely tavasz folyamán kezd épülni Miskolcon. Vannak ilyen beruházásaink, hála Istennek. Köszönjük szépen! És akkor ezek szerint